Videó. Hol a Alica? Ő mehet föllem. Várjál, hogy látszódj. Az 16. 15 kiló lehet. Gyönyörű. Szép. Olyanokat én Várjál, nézzük. Mik is visszaengedjük. Hol a Alica? Acó! Nem érdekli őt. Hát fényképezzen engem. Hú, ez gyönyörű. Alica, hol vagy? Várjál, csak úgy kéne, hogy arra felé legyél, mert a nappal szemben nem tudlak. Akkor így. Mert nem akarom, hogy bántsa magát. Jó lesz, szép, gyönyörű, egészséges. Erre ez az. Még egyszer, mennyi volt, mekkora a súlya? 16. Szép, Csúszás szép. vissza ma. Gyönyörű. Mindjárt jön a másik. Várjál, de hogy jön? Ja. Ilyen nem jön akármikor.